József Attila kétségkívül az egyik legtehetségesebb magyar költő volt. Az élete számos olyan érdekességgel és furcsasággal teli, hogy nehéz lenne őt beskatujázni, keretek közé szorítani, ha róla akarunk beszélni, hiszen mai napig vannak az élet pályájának és az életének is számos olyan része, ami erősen megkérdőjelezhető vagy bizonytalanságra adhat okot. Mégis rendkívül sokat tudunk róla. Ebben a videóban most róla hoztam érdekességeket. Tartsatok velem! Ha nem akarsz lemaradni róla, akkor jól figyelj! Időutazós pólók, pulcsik, tornazsákok, ajándéktárgyak, meg ami szemszájnak ingere kapható az időutazó boltban. Ezzel nem csak kifejezed, hogy mennyire szereted a történelmi videókat a csatornán, hanem a munkámat is támogatod vele. Ha érdekel, szerezd be hamar! Link a leírásban. A mama és a többiek. József Attila egyenesen rajongott édesanyjáért. Ez nem is csoda, hisz édesapja otthagyta őket, mikor Attila még csak 3 éves volt. A család abban a hiszemben volt, hogy Amerikába ment, hogy ott próbáljon szerencsét, vagy kirángassa esetleg a családot a szegénységből. De a valóság az, hogy József Áron szappanfőzőmunkás Romániába ment, és teljesen magára hagyta a családját. Attila testvére, Jolán volt az, aki az 1908-as eltűnését követően 1910-ben találkozott vele még gyermekként, és a család felől érdeklődött. Ez annak tudható be, hogy Jolán miután édesapja egyik barátjától megtudta, hogy apja Krajovában él, Romániában, levelet írt neki. Az apja válaszlevelében közölte, hogy az édesanyjuk üldözte őt el otthonról. Jolán a visszaemlékezéseiben úgy írta, hogy az édesapjuk mindig is egy vándorlelkű ember volt, sosem bírta fenekén maradni, és mindig vonzotta az ismeretlen. Édesapja egy Kis Julianna nevű nővel került élettársi kapcsolatba, miután 1920-ban kísérletet tett arra, hogy felkutassa otthagyott családját, hogy benyújthassa a vállópert. József Áron viszont nem tudta, hogy felesége már 1919-ben elhunyt. Az apa új kapcsolatából született meg József Attila féltestvére, József Mircea, aki nagyon fiatalon paralízises lett, nem tudott beszélni és teljesen lebénult. Más fennmaradt írások alapján értelmi fogyatékos volt. Attila csak felnőtt korára tudta meg, hogy édesapja Romániában élt. Attila édesanyja, Pőce Borbála szinte pontosan olyan ember volt, mint amilyennek a költő megörökítette őt a verseiben, ugyanakkor a serényen dolgozó szegény anya képe némiképp idealizálva van, ami szinte már természetes egy gyermektől. József Attila édesanyja viszont egy rendkívül megtört, magára hagyott asszony volt, akinek a lehetőségei olyannyira korlátozottak voltak, hogy még a 3 gyermekét sem tudta eltartani, és frusztrációit rajtuk vezette le. Pista. József Attila azért, hogy el legyen megfelelően tartva, már 5 évesen munkát vállalt öcsödön nevelőszülőknél, akik megállapították, hogy Attila név nem létezik, így sokáig csak Pistának nevezték. Nevelőapja rendszeresen verte őt. Mikor Attila és nővére Etelka árvák lettek, nővérük Jolán akkor már házasasszony volt a Tanácsköztársaság idején. Egy Makai Ödön nevű ügyvéd felesége volt, és addig náluk lakhattak. Viszont valahányszor vendég érkezett, Etelka szobalány szerepet kapott, Attilával a cselédszobában lakhattak, és a vendégek előtt Makait doktor úrnak, Jolánt Lüsszinek kellett szólítani, mivel mint kiderült Jolánt Lippi Lüsszi álnéven vette feleségül. A halál csókja. József Attila már nagyon fiatalon öngyilkosságot akart elkövetni. Az első kísérletére 15 évesen, más feljegyzések szerint 9 évesen került sor, amikor is lúgkövet akart inni, azonban tévedésből keményítőt vitt le a szervezetébe. Ez talán nem meglepő, hiszen József Attila 3. elemi osztályos gyerekként egyszer megakadályozta édesanyja öngyilkosságát is, mindezt úgy, hogy a fiú tüdőgyulladással feküdt otthon. A költő visszaemlékezéséből tudhatjuk, hogy ő ezt pubertáskori viselkedészavarnak könyvelte el utólag, mert nem volt mellette senki sem, aki felvilágosította volna a dolgokról, vagy éppen támaszt nyújtott volna neki. Az elátkozott szerelem.
Kozmuca Flóra, József Attila utolsó szerelme igencsak megszenvedte a költő halálát. A haláleset után a bűnbakkereső rajongók a korábbi szerelmeiben keresték a halálokát. Flóra a kivándorláson gondolkodott, ám rövidesen I. és Gyula felesége lett. Még az 1970-es években is kapott névtelen levelet, amiben kivágott, nyomtatott betűkkel csak annyi volt beleírva, hogy József Attila gyilkosa. Egy másik rajongói tábor a pszichoanalízist hibáztatta, amin József Attila keresztül ment még a halála előtt. Erre viszont rácáfolt a költő visszaemlékezése, melyben kifejtette, hogy a versei sohasem jöttek volna létre, ha az analízisben nem értette volna meg a gyerekkori dolgok összefüggését a későbbiekkel. A fasiszta, szociáldemokrata, kommunista pista. 1929-ben József Attila kilépett a Barta Miklós társaságból, ami nyilvánosan egyre jobboldalibb gondolatokat vállalt fel, majd belépett a Zsaré munkaközösségbe, ami a közhiedelemben úgy maradt fenn, mint szociáldemokrata közösség, azonban egy illegális kommunista csoport volt. A Sarló és Kalapács című moszkvai folyóiratban azonban rövidesen megjelent a költőről egy írás, amiben azt taglalták, hogy fasiszta gondolatokat ébresztenek a költeményei. Ugyanebben az időben viszont a rendőrség is kérdőre vonta a költőt, mivel az akkori műveiben erőteljes szerepet kaptak olyan kommunista fogalmak, amik egyenesen bicskanyitogatók voltak a korszakban. József Attila ugyanakkor vélhetően szociáldemokratának vallotta magát, mivel ilyen jellegű politikai vádakat olyan személyek, akik nem voltak köthetőek a fasizmushoz, de nem is olyan frazeológiát alkalmaztak, mint a sztálinisták, azokat a szociáldemokratákat is a korszakban rendszerint fasisztázták. A rács. 1925-ben József Attilát a Lázadó Krisztus című verse miatt 8 hónap fogházra ítélték istenkáromlásért, valamint 200 000 korona kifizetésére kötelezték. Dr. Vámbéry Rusztem ügyvéd közbenjárásának köszönhetően végül a büntetést 1 hónapra mérsékelték, majd felmentették a szigorú és példátlan vád alól. 1931-ben 8 nap fogházat kapott a Döntsd a tőkét, ne siránykod című kötet miatt, mivel uszítónak találták. Még ebben az évben szociáldemokrata aktivista lett belőle, továbbá olyan illegális munkákban is kivette a részét, ami a párthoz volt köthető. A Lenini út. József Attila szerkesztője volt az egyetlen illegális kommunista lapnak, a Valóságnak, ami mindössze egyetlen számot élt meg, mivel az Egyéniség és Valóság című tanulmánya a lapból nem nyerte el túlságosan a kommunisták tetszését. Egyes feltételezések szerint azért lépett be az illegális kommunisták közé, mert megismerte ott Szántó Juditot, aki szintén a mozgalom köreiben mozgott. A hölgy hosszú ideig a költő élettársa volt, azonban nyomorban éltek. Volt, hogy napokig semmit nem ettek. Mikor megtudta, hogy Nagy Lajos és I. és Gyula meg lett hívva a szovjet írókongresszusra, mérgében írt egy tanulmányt Miért nem én címmel, aminek tartalma a mai napig nem ismert, de az a tény, hogy ezt megírta, arra adhat okot, hogy a sztálinista kultúrkörök szokásával nem tudott azonosulni, de leginkább az zavarhatta, hogy őt nem ismerték el. Dávid és Góliát. József Attila nagy tisztelője volt a német írónak, Thomas Mannnak, akivel egyszer személyesen is találkozott. A különös színésznő. Kevesen tudják, de József Attila, amikor udvarolt Kozmuca Flórának, megemlítette, hogy a korábbi kapcsolatai között akadt egy színésznő is. Ezt sokáig az irodalomtörténészek csak lódításnak vélték, amivel a költő henceghetett, de valójában tényleg volt az életében egy nő, akinek előadásai megtöltötték a nézőteret. Ő volt Sólyom Janka, aki a franciás chanson-éneklés műfajának magyarországi meghonosítója is volt. Janka nagyon szívesen adta elő kortárs magyar költők megzenésített verseit, főleg a Nyugatosokét Budai Dénes filmzeneszerző megzenésítésében, és személyesen ismerte József Attila nővérét, Etelkát, akinél Attila Balatonszárszón nyaralt 1935-ben. Ott ismerte meg a színésznőt, akinek megtetszettek a művei, és innentől a budapesti lakásán rendszeresen egyeztettek együtt Budai Dénessel. Sólyom Janka a Bristol kávéházban kezdte bemutatni dizőszként József Attila műveit. Ez közel 1 évig tartott, és kettejük szenvedélyes viszonyát 2 vers is megörökítette.
Az egyik az Oktató Mama oktatása című verses levél Etelkának címezve, amiben megelevenedik Sólyom Janka alakja. Drága gyermek, fényes termek lágyöléből, pezsgőléből iddogálván és nem állván, hanem ülvén, amíg hűlvén bor a pulton, azt kívánom, hogy se múlton, se diványon elmerengve ne időz. Ez anyitja mindeneknek, ezt tanítja, míg remegnek szempillái, a dizősz, kit te ismersz, bár nem ismersz lenni, mint ő, oly szabad, hanem mindkit vének intik, mindig intő a szavad. A Bristol kávéházban József Attila Mama című verse lett elsőnek bemutatva, ami a közönség előtt hatalmas sikert aratott. A korabeli visszaemlékezések szerint a költő nem a nézők között helyezkedett el, hanem függöny mögött figyelte az eseményeket. Az előadás után Jankát beidézték a rendőrségre József Attila kétes múltja és az énekelt versek miatt. 3 napos fogházat kapott érte. Devecseri Gábor költő egy másik pillanatot is feljegyzett, miszerint a dizőz a Bristolban egyik este ugyanúgy verseket énekelt. József Attila pedig az énekesnő bundájában ült a kávézóban, mert fázott és közben írótársaival vitatkozott, és Babics Mihály költészetét védte annak ellenére, hogy korábban őt egy művében elhordta mindennek. Attila és Janka még 1936-37 fordulóján találkoztak utoljára, de kapcsolatuknak hamar vége szakadt. Mindössze néhány hónapig tarthatott. A rádió. József Attila a költeményeivel szerepelt a Magyar Rádióban is. A költő kultuszának kialakulása a rendszerváltást követően vette kezdetét, mikor is a kormánypártok és az ellenzék is egyaránt magáinak érezte József Attila munkásságát, a zenekarok, énekesek pedig egyre többen zenésítették meg műveit. Különösen nagy hatást gyakorolt erre a kultuszra Latinovics Zoltán, aki az ország első számú nemzeti színészeként volt számon tartva, szintén úgy halt meg, ahogy a közhiedelemben is forgott a költő halálesete. A lelki betegség. 1935-ben Gyömrői Edith végzett József Attilán pszichoanalitikus vizsgálatot, és megállapította róla, hogy skizofrén. Ez az akkori orvostudomány fejletlenségéből adódóan egy téves orvosi diagnózis volt, ami hozzájárult a költő testi és lelki leépüléséhez, miután ennek az állapotnak a kezelésére gyógyszereket is kapott. Sok szaktekintély utómegállapítása szerint bipoláris személyiségzavara volt, azonban a tudomány jelenlegi álláspontja szerint borderline-szindróma személyiségére épülő, depressziós rendellenessége volt, amit korabeli szakkifejezéssel élve csak ideggyengeségként diagnosztizáltak, teljesen tévesen. József Attila nem pusztán beleszeretett az utolsó pszichoanalitikusába, aki foglalkozott vele, de Edithet rendszeresen zaklatta, és egyik nap késsel és boxerrel ment be a lakására, hogy összeverje a nővő legényét. A férfi ugyanakkor könnyűszerrel lefegyverezte a támadó költőt, aki a földre rogyva zakogni kezdett. Attila titkos naplójában visszatérő téma volt, hogy meggyőződése szerint szexuális aktivitásra képtelen, és a szerelmei viszonzatlanok. A vörös posztó. Habár József Attilának volt kapcsolata a korszak kommunistáival, őt nem lehet kommunista költőnek nevezni. Fontos kihangsúlyozni, hogy egy költő munkásságának vizsgálata elemzése során érdemes elválasztani az életutat és az életpályát. Az életút határozza meg mindazokat, amik vele történtek, illetve a magánéletében, vagyis az élet egyéb területein mit tett le az asztalra, míg az életpálya jelen esetben minden szellemi terméket magába foglal, ami az ő költészetét meghatározza, ezek pedig csak a versei lehetnek. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!